Hoppá, úgy tűnik Lili bajban van. Miss Delight nagyon dühös. Miért ordibál így? Nem lehet így bánni a gyerekekkel. Kirúgatlak! Hagyja abba! Alvás! Fáradt vagyok. Nem kellett volna kiabálni. Szia, Lili! Segítségedre van szükséged a matematikában? Minden diák bukásra áll. Osztály? Veled később foglalkozom. Miért állsz itt? Elmegyek! Megkukultál? Segíts! Milyen nyűgös. Felkelni! Milyen morcos felkelni. Így jobb. Van egy osztályom. Miss Delight, fogorvoshoz kell mennie. Bizony, annyira mérges, hogy fekete lett a foga. Meg is érdemli. A helyedre! A tanár a szobában. Mi olyan vicces? Nem én voltam. Ó, tényleg? Jól néz ki. Sajnálom, te kis... Miau! Ezt meghoztam. Gyorsan, fogd meg a szivacsot. Töröd le a rajzodat. Várok. Megőrült. Szegény Lili. Kész, letöröltem az egészet. Jó. Leülhetek? Hajrá! Épp hogy sikerült. Később beszélünk. Mit nem értettél? A tábla koszos. Megpróbáltál becsapni? Milyen durva. Gyere ide! Miss Delight, kérem, engedjen! Félek a magasságtól! Gondolkodj a viselkedéseden. Ne aggódj, Lili. Gyere hozzám. Ő a tanítványom. A módszereid rosszak. Nem tetszik. Mentsem meg! Én tanítok itt. Mi ez? Legjobb tanárok versenye? Milyen klassz. Menjünk csak ki. Szerencsém volt. Nincs esélyed. Ezt a versenyt mindig én nyerem. Úgy tűnik. Tehát ne is próbálkozz. Hé, itt nincs futkározás. Állj! Jaj! Csak elkésünk az óráról. Nézzétek, mit csináltatok. Miss Delight, nem mi voltunk. Nincs kifogás. Takarítsatok fel azonnal. 5 percetek van. Mindent ellenőrizni fogok. Ó, nem lesz időnk játszani. Szegény gyerekek, van egy ötletem. Keverjük a munkát az élvezettel. Gyerekek! Most meg mi van? Mit szólnátok egy táncmulatsághoz? Komolyan kérdezi? Abszolút, csak kövessétek a példámat. Furcsa. Csináld így. Szórakoztató. Próbáljuk ki. Hé, igaza volt. Ez olyan király. Mozgassátok gyorsabban, gyerekek. Csináljuk jobban. Mr. Élvezet, te vagy a legjobb eddigi tanárunk. Csak még egy kicsit, kész? Nagyszerű munka. Visszajöttem, hadd látom, mire haladtatok. Hogy csináltátok? Mindent feltakarítottunk. Segítettél nekik? Ők maguk csinálták. Figyellek! Gyorsan, nyomás az osztályba. Rendben. Mr. Delight, a szavazatunk az öné. Király tanár, csodálatos volt a táncbuli. Hűha, ez nagyon kedves. Hol van mindenki? Kezdjük! Egyszerűen imádom a kémiát. Ideje elkezdeni az órát. Miért késtél ennyit? Gyere be! Jövök. Maradj ott, okos. Elfeledkeztél rólam? Nyisd ki az ajtót. Miss Delight csal. Készen állok a kísérletre. Nagyon jó. Milyen kémia? Egyáltalán nem értem. Gyerekek, figyeljetek a táblára. Ó, ne! Mi történt? Türelem! Nem viccel. A feladat hági-vági felnagyítása. El kell készíteni a megfelelő főzetet, értitek? Abszolút, ki kell választani a megfelelő összetevőket. Hiányzik a piros és a kék. Ez nem fog sikerülni. Hol lehet beszerezni őket? Elveszek azoktól a lajhároktól. Amúgy sem csinálnak semmit. Gyere hozzám! Az én szép lombikjaim! Ezek a lúzerek semmit sem vettek észre. Ülj ide, találjuk ki együtt! Jó ötlet, jövök! Kigondolunk valamit, nagyok leszünk! Hol kezdjük? Még nem tudom. Figyelj, kérdezzük meg a strébert. Hé, könyvmoly! Csend! Bajba kerülök miattad! Ilyen könnyen nem szabadulsz meg tőlem. Mi ez a zaj? Kitartás, gyerekek! Itt van Mr. Delight. Mindegy, akkor is bemegyek oda.
Megzavarod az óránkat. Engedj be! Ez itt marad. Nem sikerült. Nos, én nem adom fel olyan könnyen. Hogy haladsz, drágám? Minden rendben? Természetesen, Miss Delight. Csak egy utolsó simítás. Aztán, ez elképesztő. Elindult az átalakulás. Hurrá! Visszatértem a normál méretemre. Köszönöm! Most rajtam a sor. Ne, jó! Állíts meg! 1 másodperc. Jelest adok neked. Most rajtad a sor. Miss Delight, még nem vagyunk készen. Kicsit több időre van szükségünk. Sikerült? Fantasztikus. Várj, adj nekünk egy percet. Ne aggódjatok, én segítek nektek. Ahhoz, hogy vörös legyen, keverd össze a narancsot és a sárgát. A kékhez keverd össze a sárgát és a zöldet. Tessék, kész! Elegem van a várakozásból. Jövök ellenőrizni. Állj, túl korai, elrontottad. Nézd meg az összes plusz játékot. Mit csináltál a barbommal? Most megbünteti őket? A kísérlet befejeződött. Catnap jelest kap. Köszönöm. Wow. Ez az első jelesem. Dog Day, nem feledkeztem meg rólad. Ugyanaz. Szeretem a kémiát. Hurrá, szünet, menjünk játszani. Várj, mi a helyzet a házi feladattal? Segítek? Én vagyok az első. Imádom a plusz játékokat. Köszönöm a segítséget. Később foglalkozom veled. Mr. Delight a legjobb. Yes. Mit keresel itt? Tilos a futás. Igen, persze. Gyorsan, szavazunk. Várj, ne olyan gyorsan. 2 szavazat Miss Delightra. Mit csinálsz? Nem értek egyet. El a kezekkel. Ez nem fair. Milyen kedves tanár. Annyi játékot adott nekem. Én rászavazok. Mit álltok ott? Menjünk enni. Mi az eredmény? Vesztettem. Milyen szomorú. Figyelmeztettelek. A győzelem az enyém. Ideje enni. Hoztam egy kis édességet. Ideje enni. Éhesek a játékaim. Mi van ott? Van egy hamburgerem. Csodálatos, kaphatok egy falatot. Lássuk, ki eszi meg gyorsabban. Hé, itt tilos a gyors éttermi étel. Mi? De éhesek vagyunk. Élelmiszer ellenőrzés, minden tiszta, burgerek. És mi van ezen az asztalon? Természetesen édesség, mindent elkobzok. Add ide. Ez rád is vonatkozik. Tedd a kosárba. Még enni sem enged. Később kidobom. Most mit csináljunk? Valaki éhes? Megvan a tökéletes megoldás. Egészséges étel. Mindenkinek van elég. Jó étvágyat. Jaj, bőzlék. Milyen szörnyű szag. Nem szeretem ezt. Kérem vissza az édességet. A játékaim nem esznek zöldséget. Ez a gyerekek jogainak megsértése. Egyél vagy maradj éhes? Meglepetés, találd ki van itt. Hopi? Nem ő. Bobby Berhag? Hadd gondolkozzam? Nem. Catnap? Édek, siess. Együnk normális kaját. Fogd meg a tiédet. Hagyd ezt. Végre! Az én csodálatos burgerem. Ez nagyon finom. Egyetek csak, barátaim. Olyan szaftos. Ez fantasztikus. Hági-vági, várj, te voltál? Ne haragudj. A gyerekek imádják a gyors éttermi ételeket. Mindig mindent tönkre teszel. Annyira tele vagyok. Nem tudok már enni. Nem tudok felállni. Ti szemtelen gyerekek. Ti akartátok. Csak ezt ne! Becsengettek. Ideje órára menni. Várj! Fegyelmi megbeszélésre készülök veled. Az én szavazatom Mr. Delightra megy. Az enyém is. Milyen óra lesz most? Művészet. Foglalj helyet. Mindenki készen áll? Kezdjük az órát. Mit rajzolunk? Várj, mondom a feladatot. Mit tervez? Mindjárt meglátod. Az én portrém? Zavarba hozol. Állj modellt nekünk. Ez tetszik. Csak ne mozduljon. Adjunk hozzá egy kis pirosítót. Nagyon jól állok, jól néz ki. Segítséget kértél? Itt van.
Ez könnyű. Mi? Majdnem kész. Milyen? Ez menőbb lesz. Hé, ki csinálta ezt? Én vagyok a legjobb tanuló az osztályban. Nem lennék ebben olyan biztos. Főleg olyan rajzzal, mint a tiéd. Én rég kettek vesztesek. Mit csináltál? Nem én voltam, ők voltak. Javíthatatlan vagy. Lejárt az idő, adjátok be a munkákat. Hát ide, beadom ezt is. Lássuk, milyenek. Megvizsgálom magam. Mi? Ezek szörnyűek. Egyáltalán nem hasonlítanak rám. Mindenki a legrosszabb osztályzatot kapja. Ezt ne! Azt hitted, viccelek veled? Túl messzire mentél. Ez a csengő. Mindenki üljön le. És mi a helyzet a szünettel? Előbb dolgozatot írunk. Segítség! Könnyű lesz. Tessék, mindannyiótoknak egyet. Ezt nem is tanultuk. Bocsáss meg nekünk! Szegény gyerekek, megpróbálok segíteni. Most nem nézd. Nagyszerű, ez könnyű. Kösz! Most már mindent tudok. Tegyük könnyebbé. Szuper! Nem is lehetne egyszerűbb. Most már minden feladatot meg tudok oldani. Kész! Be tudom adni. Lássuk az eredményeket. De ez nem is az én tesztem. Mehetünk? Kicserélted a tesztlapot? Természetesen nem. Ez nem számít. Itt egy új feladat. Jöjjön a táblához. Kérem, ne én! Már kicsengettek, mehettek. Hurrá! Megmenekültünk. Menjünk! A táblához jön. Hol van mindenki? Ez egy vicc? Nem engedtelek el benneteket. A választás egyértelmű, Mr. Delight nyerjen. Jaj, ez fáj! Mi folyik itt? Nem lehet. Nem veszíthetek. Újra szavazást követelek. Gyerekek, velem vagytok? Ez árulás. Miért teszed ezt velem? Mr. Delight olyan klassz. Igen, most ő az év tanára. Itt a vég. A karrierem tönkrement. Köszönöm, hogy rám szavaztatok. Szeretünk! Viszlát holnap! Viszlát! Milyen nagyszerű gyerekek. Minden bizonnyal én vagyok a legjobb. Hogy tehetted? Te vagy a férjem. Tudtad, hogy ez fontos nekem. Drágám, ez csak egy verseny. Nekem nem csak az. Ne aggódj, kijavítjuk. Így jobb. Végre, így jobb. Menjünk. És ne csináld még egyszer. Rendben, kedves. Nézd, ki az? Nem tudom, nem jár az osztályomba. Nos, rendben, menjünk tovább. Megint itt van. Válasszunk egy másik utat. Nagyon szeretné, ha örökbe fogadnánk. Adjunk neki egy esélyt. Rendben, édesem. Megmutatjuk az új otthonodat. Van egy meglepetésünk. Mi? Találkozz Wednesday-jel. Hello, hugom. Ez valami vicc? Tényleg örökbe fogadtátok? Itt fogsz élni. Szörnyű ez a hely. Túl világos. Ez az én szobám. Menj arrébb. Tiltakozom. Gondoltam, nincs ízlésed. Hadd javítsam ki. Ó, még több sötétség. Tökéletes. Minden tönkretesz. Hamarosan a legjobb barátok lesztek, menjünk, drágám. Várj, ne hagyjatok itt vele. Anya, apa. Wednesday már a családunk része. Ezt nem hiszem el. Mi? Így, most már élhető. Mit csináltál? Mindent elmondok nekik. Sok szerencsét, hugom. Ünnepelnünk kell. A desszertes asztal majdnem kész. Szerinted szereti az édességet? Gyorsan, ezt látnotok kell. Mi a baj? Megmutatom. Nézd, Wednesday ezt csinálta. Na hát, olyan gyönyörű. Tudom, keményen dolgoztam. Nézd oda. Mi? Micsoda szörnyű káosz. Nem én voltam. Biztos ő csinálta. Hagyd abba a nővérek hibáztatását. Menj, takaríts fel! Élvezd, amíg lehet. Visszakapod. Alig várom.
Édesem, ülj az asztalhoz. Téged megbüntetünk. Kijöhetsz, ha rendet tettél. Ez nem fair. Miért nem hisznek nekem? Édesem, egyél bármennyit. Túlszínesek. Hadd segítsek, tessék. Van valami fekete? Kóstold meg ezeket. Elég. Már elnézést. Rendben, megkóstolom. Így jobb. Hűha! Itt a párna, visszateszem. Tökéletes, kész. Meg kell mutatnom anyának és apának. Anya, apa! Mi az, Lili? Befejeztem. Rendben, jövünk, mutasd meg. Hé, Wednesday! Mit akarsz? Figyellek! Lúzer. Mit csinálnak? Lássuk. Szép rend lett, büszkék vagyunk rád. Meg kellene dicsérniük. Te akartad. Ennél édességet, Hugi? Hoppá! Menjünk az asztalhoz, megérdemled. Köszönöm, tele vagyok. Ja, íz lett neki. Finom volt. Van még édesség? Sajnálom, mind elfogyott. Ez nem igazság. Ideges vagyok. Nem szeretnek. Jaj, ne! Befestettem a párnát. Jobb, ha elrejtem. Evés után itt a szúnyókálás ideje. Dühös vagyok rád. Édes álmokat, drágám. Aludj jól. Lili, ne légy mérges. Mindet megette. Tényleg? Biztos? Tessék. Na hát, egy nyalóka. Egyél, drágám. Jó étvágyat. Itt a lefekvés ideje. Megyek aludni. Szeretünk, aludj jól, drágám. Nézd rájuk, olyan aranyosak. Rendben, ne ébresszük fel őket. Szuper, a szülők elmentek. Ideje cselekedni. Van egy kis meglepetésem neked, Hugi. Köszönj a barátaimnak. Mi ez? Üdvözöld a vendégeket. Hagyd abba, kérlek! Hol marad a vendégszeretet? Megörültél? Gyere ide! Maradj távol. Most megkapod! Segítség! Mi történik? Ó, ne! Ne bánsd a nővéredet, lépj hátra! Édesem, jól vagy? Hogy tudtad? Nincs veszekedés. Csalódást okoztál nekünk. Ennyi! Elegem van! Ó, hová lett? Hol van? Mit csináltunk? Lili megszökött. Meg kell találnunk. Siessünk. A tervem bevált. Jaj, itt vagyok, nagymama! Szia! Ki az? Én vagyok, Lili. Drágám, annyira hiányoztál. A szüleim már nem szeretnek. Miről beszélsz? Tessék, ez segít kiengedni a gőzt. Csináld velem! Segítségre van szükségünk. Hívom a rendőrséget. Segítség, a lányunk eltűnt. Itt van, kinyitom az ajtót. Dogday felügyelő. Szülők, csak semmi pánik, megkeresem a gyereket. Szerencsénk van. Nyomon vagyok. Hoppá! Ott van a szobája. Ahogy gondoltam. Maradj távolabb. Rendben. Mit csinál ott? Nem hallok semmit. Ki az? Bizonyára itt volt. Nyomokat látok. A ceruzákhoz vezetnek. Megvan? Megtaláltam az első nyomot. Később elemzem. Most továbbiakat keresek. Mi ez a szag? Itt valaki sért. Találtam egy könyvfoltos párnát. Fényképezés? Újabb nyom. Keressünk tovább. Mi ez? Még több nyom. Nézzük meg közelebbről. Nagyon gyanús. Ehhez az ágyhoz vezetnek. Valaki van ott. Most óvatosan, nem kell kapkodni. Bú. Ki vagy? Mi ez a zaj? Szülők, megtaláltam a lányukat. Ezt a balekot. Ez nem az a lányunk. Menjen innen, elegünk van.
Azt mondtad, hogy keresse meg a lányotokat. Megcsináltam. Viszlát! Édesem, jól vagy? Aludj vissza, ne aggódj semmi miatt. Jaj, túl kedvesek. Tudom, ki tud segíteni. Gyorsan, jöjjön! Kinyitom az ajtót. Ki az? Jövök! Gyere be! Te hívtál? Kit kell megtalálni? A lányunkat. Tudnál segíteni nekünk? Ne aggódj, igazi profi vagyok. Foglaljatok helyet, kezdjük a keresést. Milyen érdekes. Mi az? Ez varázslat. Ne szólj közbe, transzba lépek. Jól esne egy kis szúnyókálás, nekem is. Kész, megcsináltam. Egy másik dimenzióban vagyok. Jól van? Az energiája mindenhol ott van. Hallom, ahogy a szelleme beszél hozzám. Mondd meg a szellemének, hogy jöjjön haza. Ő hív, mutasd az utat. Mi folyik itt? Megtaláltam a lányotokat, itt van. Komolyan beszél? Hol a pénzem? Majd én megmutatom. Kint vár rád, csaló. Én médium vagyok. Elég a varázslatból. Most mit csináljunk? Hol keressük Lilit? Szörnyű szülők vagyunk. Ki kell raknunk a fotóit. Igen, remek ötlet. Talán valaki látta. Megtaláljuk a lányunkat. Gyorsan, gyerünk! Kezdjük a szomszédainkkal, gyerünk! Mi lesz velem? Hamarosan visszatérünk. Édesem, ne haragudj, nagyon szeretünk. Utálom a puszit. Menjünk a szomszédokhoz. Ne légy szomorú. Ne aggódj, nem terveztem. Szabadság, megcsináltam. Most ez a szoba az enyém. Milyen kényelmetlen ágy. Tudom. Itt fogok aludni. Csodálatos. Nyertem. Meg kell kérdeznünk a szomszédokat. Kezdjük ezzel a lakással. Kell valami? Alszom. Nem láttad véletlenül a lányunkat? Nem láttam semmit. Hé, óvatosan a fényképpel. El vagyok havazva. Viszlát. Várj, elment. Van még egy fotónk. Próbáljuk meg azt az ajtót. Ki van ott? Szia, a lányunkat keressük. Nézd meg jól a fotót. Mennem kell. Kedvesem, ne haragudj. Tovább folytatjuk a szomszédok kérdezését. Úgy tűnik, senki sincs itthon. Itt hagyok egy fotót. Folytassuk. Nem adhatjuk fel. Csak főzök egy teát. Mi van ott? Ő az unokám. Eltűnt. Milyen szörnyű. Most azt csinálhatok, amit akarok. Játszom ezzel. Leírom, hogy Wednesday. Uncsi, mit szólnál egy temetési menethez? Nem is menő. Mi van itt nekünk? Lili buzogánya. Miért olyan nehéz? Mivel lehet még játszani? Mi ez a doboz? Nyissuk ki. Milyen csúnya játékok? Egyszerűen szörnyű. Valami rózsaszín hörcsög. Ó, ez érdekes. Lili naplója. Annyira magányosnak érzem magam, mintha senki sem szeretne. Milyen szórakoztató együtt játszani? Szeretlek, Hugi. Jaj, ne. Mit tettem? Gyerünk, üss újra! Ez olyan szórakoztató! Van egy ötletem, rajzoljunk a táblára. Lendítsd meg erősen. Üss, hűha, nézd azokat a gyönyörű rajzokat. Hú. Eltűnt az unokánk. Nagypapa, visszajöttél? Mi? Itt van. Ne aggódj, minden rendben. Csak ezt ki kell dobni. Így. Nem értem, mi történt. Majd elmagyarázom. A szülők örökbe fogadták Wednesday-t, de ő gonosz. Mindig áskálódik és bajba kever. Foglaljuk össze. A hátam. Le kell ülnöd. Itt van, kedvesem, ülj ide. Köszönöm. De aggódj, megmasszírozom. Remek, segít. Nincs sehol. Mindenhol kerestük. Annyira hiányzik nekünk. Gyere haza!
Miattam ment el. Szándékosan ugrattam. Mit csináltál? Várjunk, tudom, hol van. Lili nem szökött meg. Nagymamával és nagypapával van. Hogy nem találtuk ki? De most hová? És én? Valaki van itt. Megtaláltuk. Itt marad. Bocsáss meg nekünk. Ne kérd! Mi? Itt fogok élni. Nem, hazajössz. Engedd el. Nem! Áj, segítség! Várjunk, menjünk haza. Várj meg minket. Rendbe kell tennem a dolgokat. Jaj, itthon vagyok. Lili, ez igaz? Igen, magányos vagyok. Értem. Ezen tudok segíteni. Szeretlek. És én is szeretlek. Kedvesem, itt van. Milyen édes. Most már barátok vagyunk. Ennek örülök. Mi az? Nézzétek, mekkora rumli van itt. Majd én összepakolok. Komolyan? A dobozban volt. Segítek, gyorsabb lesz. Kész, zárd be. Olyan jó lányok. Csináljunk egy selfie-t együtt? Szuper ötlet! Kész? Készítem a fotót. Mosoly. Remekül nézünk ki. Nézzétek! Köszönöm a segítséget. Kikísérlek. Játszunk együtt. Rendben, benne vagyok. Tudsz gyorsan futni? Igen. Akkor kapj el! Jaj! Ne! Vigyázz! Jobban kell vigyáznod. Mit csinálsz? Ó, kedvesem. Nyugalom, nem bánt téged. Anyu itt van, aludj szépen. Még mindig itt vagy? Lili? De anya, én csak véletlenül... El innen! Sajnálom. Menj a szobádba, gyorsan. Rendben, megyek. De előbb kérem vissza a bárbot. Add ide. Nem, kizárt. Akkor jó, megyek. Jó szórakozást a tesómmal. Itt már nincs rám szükség. Minden figyelem a kicsire irányul. Teljesen megfeledkeztek rólam. Jaj, drágám, mindent elrontottam. Édesem, jól vagy? Igen, minden rendben. Csatlakozhatunk? Persze, üljetek le. Kérjük, bocsáss meg nekünk. Nem kellett volna kiabálnunk veled. Túl messzire mentünk. Édesanyád és én nagyon sajnáljuk. Add vissza Barbot. Igen, természetesen itt van, vedd. Szia, Barb, hiányoztál. Azt a jó hangos a kicsi. Kisír. Ez a baba. Éhes. Anya jön. Várj, hová mentek? Mi lesz velem? Psst, ne sírj. Jaj, éget. A szemem, megvakultam. Segítség! Nyugodj meg, nem vagy vak. Csak könnyek. Bár nagyon mérgező. Van egy ötletem. Megmenekültünk. Hova mentek? 5 másodpercig várok. Anya, apa, hello! Jöttek? Psst, alszik a gyerek. Psst, rendben. Most már értem, hogy mi van. Ideje újszülőket találni. Hol a menekülési bőröndöm? Ó, itt vagy, haver. Velem jössz. Ne aggódj. Csak a legfontosabb és legszükségesebb dolgokat viszem el. Piros ruha, másik, és a kék is. Remélem minden befér. Megvan. Itt van minden, ami kell ahhoz, hogy túléljem a vadonban. Induljunk, kalandok után kutatva. Az egész világ vár rám. Na jó, hagyok egy búcsúlevelet. Vagy talán nem. Van egy jobb ötletem. Helyja! Manapság nem megy reklám nélkül. A szülőknek nem fogok hiányozni. Rendben, menjünk. Valószínűleg észre sem veszik, hogy elmentem. Otthon, édes otthon. Viszlát! Éhes. Frissen facsart gyümölcslé a mosolygó állatoktól. Nyam, nyam, finom. Imádni fogja. Már a második üveg. Jó fiú, egészséges étvágya van. Soha senki nem kényeztetett el így. Csak egy üveg lénylét kaptam naponta, nem többet. Minden ennek a kicsinek megy. Ellopta a családomat. Olyan jól szórakoztunk, amíg 3-an voltunk, és most mi van? Nem ölel meg senki. Csak a kisbabát. Csak vele boldogok. Jaj, harap. Anya, apa, viszlát. Elmegyek itthonról. Nem is hallják. Rendben, ideje mennem. Viszlát!
Mi volt ez? Akarsz az anyukám lenni, nem? Ó, potenciális áldozat, szia! Nincs szükséged egy lányra, csak keveset eszem, jól viselkedem. Hadd gondolkozzam. Nem, nincs szükségem rá. Ezt megbánod. Jó napot! Mi ez? Új szülőket keresek. Fogadj örökbe, kérlek! Hová mész? Micsoda nap! Szedd össze magad, Lili! Ugye nem akarod az állomáson tölteni az éjszakát? Oké, megnézem máshol. Óriási egér, csak úgy, mint én. Csendben. Értem, megértettem. Cipzár az ajkamon. Mi van itt? Új szülőket keresek. Szia! Milyen bájos. Vigyük el, kérlek. Jaj, már van egy hörcsögöd. Aludj. Jól van, okos lány. Sajnálom, kicsúszott. Most velünk fogsz lakni. Vedd le azt a cuccot, nincs rá szükséged többé. Hoppá, de mi van? Catnap, fogd a bőröndöt. Rendben, várjatok. Mi az ott? Könnyek? Lili! Édesem. Nem szökne el, igaz? Ó, dehogy. Nézd, a padlót már nem fogják felmosni. Nézzük meg a szobáját. Menjünk! Lili, itt vagy? Nincs sehol. Nézd meg az éjjeli szekrényt. Hagyd abba a bujkálást. Ez már nem vicces. Elég a játékból. A párnája átáztatta a könny. Nézd meg a függöny mögött. Megvagy. Nincs itt senki. Nézzünk be a gardróbba. Hol vannak a ruhái? A lányunk elment. Lili megszökött. Gyorsan, sürgősen meg kell találnunk. Várj, hol vannak a ház kulcsai? Itt vannak. Szegény lány. Siess, menjünk! Hoppá, felébresztettem a kicsit. Úgy tűnik, megint éhes. Valakinek a babával kell maradnia. Döntsünk, kő, papírollóval. Vesztettél. Hol van a bárbom? Megtaláltam. Eltört. Csak egy pillanat, gyors leszek. Nem mehetek el Lili fényképe nélkül. Tessék, vidd az enyémet. Hűha. Tartsd az egyik kezedben a képet, a másikban bárbot, de ne keverd össze őket. Nehéz. Ne felejtsd el a kulcsokat. Megvan. Fuss! Anya itt van, ne sírj, jó? Milyen aranyos kis méhecske, boldogan zümmög. Talán kéred a cumit? Tessék. Most úgy tűnik, csend van. Oké, jöhet a B-terv. Áj, nincs B-tervem. Improvizálnom kell. Játszunk bújocskát. Kukucs! Kukucs! Hol vagyok? Tessék, mérges lett. Lilivel mindig működött. Jöjjön egy gyengét hasdörzsi. Aludj, pihent ki magad, eloltják a lámpákat, a méhek is már durmolnak. Nem akar aludni? Akkor inkább repüljünk. Hoppá! Ügyes vagy, a jövő űrhajósa, anya büszkesége. Feküdj a kis ágyba, csukd be a szemed. Aludj jól, jó? Most mi van? Miért sírsz? És itt egy új ötlet. Mit találtam ki? Vegyünk egy rajzórát. Készen állsz, kicsim? Kezdjük a legegyszerűbb dologgal. A nappal. Rajzolj egy kört, gyerünk, ne szégyellősködj. Szuper, remekül csinálod, jól csinálod. A családomban több nyomozó is volt, ami azt jelenti, hogy született nyomozó vagyok. Kezdjük a tanúk kihallgatásával. Kop-kop, él itt valaki? Ó, nem látod a lányomat? Hagy gondolkozzam. Igen vagy nem? Szörnyek! Megőrült. Hági-vági lakása. Kop-kop. Ki van ott? Mr. Delight? Örülök, hogy látlak. Hé, Hagi, haver, láttad véletlenül a lányomat? Úgy néz ki, mint én. Körülbelül 1 méter magas. Ismerős arc. Láttam. Hurrá, és hol volt? Ott a parkban volt. Vidd ezt a dolgot, segíteni fog. Köszönöm, tesó, megmentettél. Úgy tűnik, Dog Day és Catnap itt laknak. Srácok, itthon vagytok? Csend. Oké, tovább keresem. Még meddig? Nem sokáig, drágám, már itt vagyunk. Tadá! Üdvözöllek az új otthonodban. Gyere be! Hurrá! Van egy lányunk!
Lili, hagyd abba a bujkálást, gyere elő! Anyád és én nagyon aggódunk, egyedül éhesen és fázva. Vigyázz, megyek! Vigyázz! Át akarom törni a falat. Most így! Még erősebben kell ütni. Tessék! Anyu! Ennyi. Elegem van. Csomagold össze a cuccaidat, fogd a buzogányodat és tűnj el innen! Ledöntötted a falat, tönkretetted az egész házat, mióta itt vagy, mindent tönkreteszel! Aludj! Jaj, ne! Minden rendben van itt? Kiabálást hallottam. Mire készülsz? Catnap? Mi? Minden az ő hibája. Finom. Ne haragudj, ezért senki sem fog bántani. Inkább ülj le és nassolj. Halporc? Jaj, jó nagy. Hagyd abba a duzzogást. Nem. Nem akarom. Rendben, adj egy kicsit. Ne felejtsd el a szalvétát. Köszönöm. Jó van, jó fiú. Jó étvágyat mindenkinek. Végre kaja! Ki csinált ekkora rendetlenséget? Nem ártana rendet rakni, Kitty? Hányszor mondtam már neked, hogy ne hagyd a játékaidat a földön? Milyen durva. Nem vagyok hajlandó megenni. Borzalmas. Jaj! Miau! Miau! Elég! Ez volt az utolsó csepp a pohárban. Kifelé, gyerünk! Mozgasd a lábad! Miért ülsz még mindig? Azt mondtam kifelé, siess! Sajnálom, apa, nem csinálom többet. Miért kiabálsz? Nem te vagy itt a főnök. A lány nem megy sehová, és pont! Megdobott egy csonttal. Jaj! Hagyd abba! Egyáltalán mi történik itt? Jaj! Segítség, ments meg! Hé, várjatok, hová mentek? Mi lesz velem? Elfelejtettetek? A keresés zsákutcába jutott, sehol nem találom a lányomat. Azt hiszem, ideje tárcsázni a 911-et. Vagy felfogadok egy médiumot. Mi ez? Érdekes. Nézzük meg közelebbről. Biztos volt itt egy macska és egy kutya. Lábnyomok a kis lábaiktól. Lili, merre vezetnek? Jobbra vagy balra? Nem értek semmit. Hová mehetett? Nagyon furcsa. Hagyj békén! Láttátok őt? Oké, soha nem fogom megtalálni. Megint elhagytak. Hoppá, elnézést. Lili, megtaláltalak. Apu, Hol voltál? kicsit mérges voltam rád. Béke? Béke, Kössünk alkut, nincs több szökés. rendben. Született művész. Kedvesem, hazaértünk. Hurrá, megtaláltad. Igen, az egész család együtt van. Nézzétek, mit festettünk. Néha, ez egy festmény, igazi remek mű, múzeumban lenne a helye. De egyelőre maradjon itt. Anya, megfoghatom egy kicsit? Persze, csak finoman, épp hogy elaludt. Olyan kedves gyerekeink vannak, tegyük vissza a portrét a helyére. Anya annyira aggódott érted, erre a dologra már nincs szükség. Betehetjük a kis ágyba? Persze, gyerünk, segítek, drágáim. Tedd le finoman. A feje legyen a párnán. Kész, nézd, mi van? A kedvenc játékod. Ideje megetetni a babát. Nézd, mit kapsz. Mosolygó lények nedvét. Egy üveg nem lesz elég. És milyen igaza volt. A kis falánk. Ki akar még több levet? Sürgősen többet kell beszereznünk. Mi történik? Anya, van valami harapni valód? A gyerekek olyan gyorsan felnőnek. Milyen lédús légy? Nyam, nyam, nyam! Szegény légy. Szegényke. Azt hiszed, megúszhatod? Nesze! Másd magad. Kapd el! Mi volt ez? Mi ez a dolog? Ups! Ó, ne! A barbom! Ó, ne! Mi ez a zaj? Félek. Hát itt vagy. Hová mentél? Nézd, kit találtam. Ez a cica családot keres. Fogadjuk be őt. Mi hozzánk? Biztos, hogy nem. Kérlek, nincs hová mennie. Azt mondtam, nem. Elnézést kérek, megpróbáltam mindent. Ne aggódj, van egy tervem. Aludj! Ideje szunyókálni. Mit csináltál? Most hogy ébresszük fel? Ne aggódj, majd magától felébred. Segíts elhozni. Meddig fog aludni? Pár órát biztosan. Hello, srácok! Sétáljunk! Mit csinálnak ezek? Milyen furcsa család?
ültesd le ide. Nincs házi állat, nem engedem. Mr. Delight, ébredj! Nem sikerül. Úgy tűnik, mélyen alszik. Hadd próbáljam meg. Ideje felébredni.